Akkor viszont már egy csapásra rájöttek, hogy se Isten, se istenek. Akkor már egy csapásra fölfogták, hogy se jó, se rossz. Akkor már megértették és fölfogták. Ha mindez így van, akkor talán nincsenek már ők sem. Tudja, szerintem ez lehetett az a pillanat, amikor azt mondhatjuk, hogy kihúnytak, elhamvadtak. Kihúnytak és elhamvadtak, mint a tűz, ami csak úgy magára hagyott valaki a réten. Az egyik folyamatosan vesztett, a másik folyamatosan győzött. Veszteség, győzelem. Veszteség, győzelem. És nekem egy nap, itt a szomszédban, rá kellett arra jönnöm. Rá is jöttem. Tévedtem. Szomszéd, óriási tévedtem. Mikor arra gondoltam, hogy itt a földön valóban nem volt, és nem is lehetett semmiféle fordulat. Mert higgy el, én már tudom, ez a fordulat valóban bekövetkezett. Hogyan már? Marhaság.